Szeretettel üdvözöllek benneteket. Domonko Zsolt vagyok, a Weider Professional Fitness Trainer hazai megalapítója és gyakorlati oktatója. Jelen edzésünk a hasizom edzéséről fog szólni. Hát mit kell tudnunk a hasizomról? Nagyon fontos szabályok. Mindenek előtt azért az egészségtani hatásairól beszéljünk. Ugye hasizom, mint olyan, az a teljes stabilitásunkat javítja, fokozza. Azonban mi sajnos nem ezért a fontos tulajdonságáért szeretjük. A legtöbb átlag sportoló és átlag ember is, hogy azért végez hasizom gyakorlatokat, hogy esztétikailag javítsa a külsőjét, külsejét. Ugye tudjuk, a hasizom az a szimmetria, a középpontunk gyakorlatilag, tehát rögtön a tekintetünk az ráesik. Férfiaknak ugye tudjuk azt, hogy mennyire a csajozás módszertana, ha egy jó hasizommal rendelkezünk. Azonban tudomásul kell vennünk azt, hogy magában a hasazás az nem megoldás ahhoz, hogy egy jó kocka hasunk legyen, úgymond, ugye ismerjük a szlenget, kocka has, amikor ugye a hasizomnak minden egyes része, szeparáltsága jól fog látszani. Ehhez nem elég a hasazás. Ugye tudjuk ezeket a mítoszokat, és egyben döntsük is le őket, tehát attól, hogy jó bezabálunk, attól, hogy megiszunk egy sört, ugye számtalan szó halljuk, de majd lemegyünk a konditerembe, és egy jót hasazunk, lehasazzuk magunkról a zsírréteget, hát ez sajnos így nem igaz. Tehát ahhoz, hogy kompenzáljunk mindent, és ahhoz, hogy ez jól működjön, ahhoz, hogy jól látszon a hasizom, szálkások legyünk, ahhoz sajnálatos módon diétáznunk is kell. Tehát ez a legfontosabb szabály. Nagyjából tudnunk kell, hogy 70-30% az arány ahhoz, hogy szép, definiált, formás hasizmunk legyen, tehát 30% a tréning és 70% pedig a diétánkon fog múlni. Tehát, ha ezreket hasazunk is, tegyük fel, ha tudnánk ezreket hasazni, akkor is ez csak azt fogja javítani, azt fogja erősíteni, hogy lesz egy fejlett hasizmunk. De a fókazsír alatt ez nem fog meglátszani. Ehhez diétáznunk kell, megfelelő célirányos diétát kell folytatnunk. Ugye másik mítosz ezek, amik belementem, hogy 1000 hasazások, 150-200 ebből, abból, fél órán keresztül folyamatosan hasazok. Hát ugye messziről jött ember azt mondani, amit akar. Nincs ilyen, ezt tessék elhinni. Nem létezik ilyen, hogy valaki 1000 hasizom gyakorlatot megcsinál ebből vagy abból. Az, hogy valaki merev, görcsös állapotban van a talajon, és azt hiszük, hogy rohama van, az nem hasizom gyakorlat. Egy hasizom gyakorlat arról kell, hogy szóljon, amikor tényleg koncentráltan hajtjuk végre a gyakorlatot. Tehát minden egyes mozdulat az minden egyes préselést jelentsen, minden egyes légvétel, levegő beszívás és kifújás tartalmazzon, akkor az egy hasizom gyakorlat, és már is rájöttünk arra, hogy nagyjából ez az ismétlés szám, amivel tényleg dolgozni tudunk, az még egy haladó sportolónál is, valahol 20 és 50 között lesz. Nyilván ezt tudjuk majd cifrázni, amikor már megszoktuk az adott gyakorlatsort, akkor valószínűleg érdemes lesz ezt a fajta módszertant úgy fokoznunk, hogy több gyakorlatot állítunk hadrendbe. Tehát egy haladó sportolónak javaslom, mindenképpen úgy tréningezzen, válasszon ki magának 6-8 megfelelő, intenzívnek tűnő hasizom gyakorlatot, ezeket pedig úgy tegye rutinba, akár mindennapos rutinba, hogy 3-4 gyakorlattal dolgozzon minden egyes edzésnap, és ezt váltogatja. Lehet akár különböző edzésnapjaink a hét minden napjára beosztogatva, ne szokjuk meg az adott programot. Jó, ez nagyon-nagyon fontos alapszabály, és amiket látunk ugye a konditeremben, ezek a gyakorlatok, amikor hasizom gépeken végzünk gyakorlatokat, vagy felüléseket végzünk, vagy haspíreseket végzünk, ugye látjuk, mindenki elégedett magával, mert ő 40 percet hasazik. Csak azt, ha én végzek 20 másodpercig egy adott sorozatot, majd 5 percet pihenek, az nem hasazás. Az intenzív hasazás arról kell, hogy szóljon, hogy állítsunk ténylegesen szuperszeteket, triszeteket össze, és ezt próbáljuk meg viszonylagos pihenőidő nélkül végezni, és akkor meglátjuk, hogy 6-8 perces intenzív hasazás az esetleg egy haladó sportoló számára is elegendő lehet. Egy másik pici javítás a hasizom gyakorlatok végzésénél ugye, hogy ha megfelelő intenzitással dolgozunk, akkor nem feltétlenül kell nekünk nagyobb súlyokat fognunk a kézbe. Akár egy présről beszélünk, akár egy felülésről beszélünk. Azt akkor tegyük meg, hogyha úgy érzük, hogy olyan szinten fejletlen a hasizmunk, hogy nincs is elég hasizom tömeg a hasunkon. Azonban, hogyha van egy minimális izomtömeg, akkor ez értelmetlen dolog, hiszen nem arra törekszünk, hogy a törzsünk vastagodjon, nem arra törekszünk, hogy jóval nagyobb legyen az a hasizom, mert akkor a derekunk is vastagszik, és a has is látványosan vastagabb lesz, tehát a szimmetria is bomlik. Nem leszünk annyira karcsúak, hanem itt arra kell törekednünk, hogy azért látványos legyen, definiált legyen. Ugye szokták mondani ezt a six pack, ez a 6 kocka. Hát ez sem teljesen igaz, ugye nem mindenkinél 6 az a 6 kocka, ez teljesen a genetikánknak a függvénye. Van, ahol a 6 az 8, tehát van, ahol ez az izomköteg mennyiség, ez nem 6, hanem 8-at fog jelenteni, hát ezt sajnos befolyásolni nem fogjuk tudni. Magáról az edzésről még, amit javasolni tudok, ugye a hasizom, az egészét tekintjük azért, beszéltünk egy teljes hasizomról, a frontális részről, akár hasizom alsó-felső része, vannak különböző speciális gyakorlatok, amiket erre, van, amiket jobban tudunk a másik részére alkalmazni, ugye vannak a külső, oldalsó, ferde hasizmok,
illetve a fűrészizmok, érdemes ezeket úgy megdolgoztatnunk, akár felváltva, hogy közben akár nem is kell pihenjen a has, mert közben mindig más-más részét dolgozzuk a hasizomnak. Nos, ha itt jó körbenézünk, most jelen pillanatban a Cutler Fitnessben vagyunk Budapesten, akkor rengeteg hasizom lehetőségünk van, különböző gépek, különböző lábemelő padok, különböző hasprések, akár ülő, akár fekvő alkalmatosságok. Tehát ha magát a hasizom lehetőségének megdolgozásáról beszélünk, akkor talán még 100-150 lehetőséget is fel tudnánk sorolni, mi az, ami tudunk alkalmazni. Én azonban most egy olyan módszertant szeretnék megosztani veletek, ami az gyakorlatilag semmilyen eszközfeltétlen nem szükséges. Otthon leterítetek egy kisebb szőnyeget vagy törölközőt, és végigcsináljátok azt az adott programot. Ha úgy érzitek, hogy ez jól megy nektek, akkor csatlakozzatok hozzám, és végezzük együtt a gyakorlatokat. Haspréssel kezdünk, ahogy említettem, teljes préselés, és minden egyes mozdulatnál kifújod a levegőt. Nekem beszélgetés közben kicsit bonyolultabb a dolog. Első gyakorlat párosunkhoz egy hagyományos lábemelés, lábfelhúzást végzek. Sarkat nem tesszük a talajra. És ahhoz, hogy nehezítsük a programot, ahhoz a fejet egy picit megemeled, mintha az álladat leszorítanád a mellkasodhoz. Jó. A pihenő időben nem lustálkodunk, oldalra fekszünk, az a lábban elől, amelyik oldalon támaszkodunk. Fönt a kéz és csípőemeléseket végzünk. Oldalsó tartásokban. Természetesen mindkét oldalra megcsináljuk a gyakorlatot. És visszafekszünk a haspréshez, innen folytatjuk, még mindig pihenő nélkül. Gyertyában megyünk fel a következő gyakorlatnál. És ismét az oldalsó hasizmon dolgozzuk. Ismét a bázis gyakorlatunk, maradunk a haspirésnél. Oké. Felülünk, megtámaszkodsz, picit jól elhelyezkedsz, hogy a stabilitásod megmaradjon, láb fönt, kéz fönt, és ollózol. Vízszintesen is. Majd pihenő nélkül azonnal hasra fekszel, alkartámasz, statikusan tartod magad, egyenes csípő, egyenes hát, feszíted a hasizmot és plenket. Csinálsz
egy percig. The game begins in 3, 2, 1. Végzed a gyakorlatot folyamatos hasizomfeszítéssel. Ahogy végeztél, lenyújtod a hasizmot, feltolod magad fókába. Egészségetekre!